Sziasztok, Dukai Regina vagyok a Music Channel legfrissebb híreivel. A párizsi születésű fiatal producer és szerző Ilan Tannenbaum hazánkban is népszerű. Sweet Like a Lollipop című dala több európai országban is top 10-es listák szereplője volt. Ilan most gondolt egy merészet, és felkérte Jost, akit a magyarországi kiadói képviselete során ismert meg, és azóta igazi barátokként közösen is szoktak dalokat, zenei tapasztalatokat megosztani egymással, hogy mi lenne, ha készítenének egy közös felvételt. A dalhoz egy nagyszerű énekesnőt is kellett találni, s mivel Sínával Ilan már dolgozott a korábbi években, egyértelmű volt, hogy a szerzeményben kinek a hangja szólalhat a legizgalmasabban. A londoni születésű Sína háttérénekesként kezdte, olyan előadók vokalistájaként, mint Mariah Carey, Amy Winehouse, a Sugar Babes vagy Joss Stone. A klubok közönsége akkor ismerte meg, amikor Michael Gray The Weeknd című világslágerének adta hangját. Most tehát a Don't Let Go-ban énekel az angol lány, miközben a zenét egy francia Ilan Tannenbaum és egy magyar Joss írta. Micsoda nemzetközi összefogás!